Rada professzorral való minden egyes találkozás egy felvillanyozó élmény. Valóban megjelenik az ő beszélgetései közben olyan intellektus, amely túlmutat a puszta mindennapok kísérletezésén, és egyfajta keretet, nem csak keretet, hanem stimulációt ad, és stratégiai gondolkozásra való stimulációt ad. Számos olyan gondolatot megragadtunk már az ő találkozásaiból, amelyeket igyekszünk mozgósítani. Egy konkrét példa az előbb is említett molekuláktól emberig ívelő stratégia, amely az ő munkásságában és a jelenlegi munkájában is már Rada professzor munkájában megnyilvánul. De ahogy említsek még egy példát, éppen a tegnap esti fogadáson villanyozott föl bennünket azzal egy újabb gondolat, hogy hogyan építi, hogyan gondolkodik a jövő kutató centrumairól. Nehéz átadni néhány szóban ezt a gondolatot, de röviden arról van szó, hogy ő kétli azt, hogy a kutatás, a ma, tehát 21. századnak a kutatása, az képes folytatódni úgy, hogy izolált kutatócsoportok végzik, talán kicsit önös célok mentén, érdekek mentén, pusztán saját élvezetükből a kutatást. Arra hívta fel a figyelmet, hogy természetesen vannak kevesek, akik zseniálisak, és fontos az, hogy ezeket megtalálja az emberiség, és azok a feladatokkal bízza meg ezeket, amelyek tényleg a legfontosabb elméleti célokat mutatják meg, és az elméleti stratégiát vázolják fel. De a legtöbb kutató számára, ő egy 95%-ot említett, ők nem ebbe a kategóriába esnek. Ők nem a zsenik, de nagyon fontos munkát végeznek. Az ő munkájuk, kutatómunkák szervezését nem lehet teljesen izolált munkacsoportokra bízni, hanem érdemesebb és hatékonyabb, hogyha munkáikat összeszőjük és egy közösségbe szervezzük. Ez olyan gondolat, amely foglalkoztatja a szemmelyiségtan vezetőséget éppen a napokban vagy hetekben, és ehhez hasonló stratégia mentén próbáljuk fölvázolni, vagy legalábbis asszisztenciát nyújtani a Szemmelweis Egyetem kutatóközösségének.